Állásbőrze az egyetemen, munka és képzési lehetőségeket kínáltak Nyíregyházán. Kárenyhítés. Szeptember 15-ig van lehetőségük a gazdáknak befizetni a kárenyhítési hozzájárulásokat. Középpontban a gasztronómia. A hétvégén 10. alkalommal rendezik meg Nyíregyházán a Tirpák Fesztivált. Közel 40 standon kínáltak munka és képzési lehetőségeket a Kelet állásbőrzén. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket. A Nyíregyházi Egyetemen 19. alkalommal szervezték meg az eseményt. Szakemberek szerint a vármegyei foglalkoztatási adatok jelentősen javultak az elmúlt 10 évben. Az aktív keresők száma 60 ezerrel nőtt az elmúlt évtizedben, a munkaerőhiány azonban komoly gondot jelent a térségben. Pályakezdők és pályaváltók a Nyíregyházi Egyetemen tartott állásbőrzén. Közel 40 standon várták a munkáltatók, a toborzók és a képzőintézmények az érdeklődőket. Volt, aki konkrét elképzeléssel érkezett, és volt, aki több karrier lehetőségben is gondolkodott az álláskeresők közül. Konkrét célom igazából nincs, inkább kizáró tényezők vannak. Hát ha nem muszáj, éjszaka nem szeretnék dolgozni az előző munkahelyemet, ezért elsősorban ezért hagytam ott. A szakmámat tekintve női ruhakészítő szakmám van, illetve bolti eladó, úgyhogy elsősorban ilyen területeket nézek, de akár egy irodai munkát is, hogyha úgy gondolja illető, aki felvenne, akkor azt is nagyon újat is szívesen tanulnék, hogyha lehetőség adódik. Főleg ilyen HR területek felől érdeklődtem, kaptam is igazából lehetőségeket, találkoztam például régi családi ismerőssel is, aki szívesen segítene, úgyhogy abszolút pozitív eddig a tapasztalatom. Szezonális munka vagy speciális szaktudást igénylő munkakör. A térség legnagyobb munkáltatói számos nyitott pozíciót kínáltak az álláskeresőknek. Minőségi borsa és kukoricát gyártunk, és a jó időnek tekintettel még rengeteg kukoricát kell feldolgoznunk, úgyhogy elsősorban a szezonra keresünk gyártósor mellé munkásokat, gépkezelőket, targoncásokat nagyon szívesen várjuk, hiszen van mit becsomagolni. Naponta több mint 1000 konzerv készül nálunk, úgyhogy van feladat bőven. A HR-esek feladata sokszor nem egyszerű. Vannak pozíciók, amelyekre nehéz megfelelő munkaerőt találni. Vannak olyan pozíciók, amik hamar betölthetőek, viszont vannak olyanok is, amik tapasztalatot és szaktudást igényelnek, és sajnos már ugye egyre kihalóbb félben vannak ezek a szakmák, azokat nehezebb betölteni. Melyek ezek? Például a szerkezetlagatos, a hegesztő. Már mostanában a karbantartásra is ugye egy olyan szakember találni, aki mindenhez ért, már elég nehéz. A kampusz nem csak házigazdája az állásbőrzének. Az intézmény vezetésének célja, hogy a helyi munkáltatók igényeihez alkalmazkodva biztosítsa a minőségi szakember utánpótlást. 2 évvel ezelőtt elindult egy folyamat a modellváltással, ami egy nagyobb szabadságot és felelősséget adott az egyetem kezébe, és aktív módon részt tudunk venni a térség életébe, hozzá tudunk járulni a térség felemelkedéséhez, olyan módon, hogy az itteni munkáltatókat képzett szakemberekkel látjuk el. Tehát egy sokkal élőbb kapcsolatot kellett kiépíteni. Az igények, lehetőségek, felsőoktatás, tudomány, technológia, innováció, amiről eddig csak beszéltünk, ezt apró pénzre kellett váltani, és tényleges készségekkel felruházott szakemberek kerülnek ki ma már a Nyíregyházi Egyetem falai közül a munkaerőpiacra. A megnyitón elhangzott, jelenleg 60 ezerrel több a munkavállalók száma Szabolcs-Szatmár-Berekben, mint 10 éve. Az aktív keresők kedvezőbb aránya mellett azonban a munkaerőhiány komoly problémát jelent a térségben. Ezért kiemelt feladat, hogy vendégmunkások helyett a vármegyei munkavállalók töltsék be az üres álláshelyeket. Új cégek települtek be a vármegyébe, és fognak betelepülni, amelyek a jó képzett és motivált munkaerőt fel fogják szívni. És hát megjelent már olyan kihívás is a megyei munkaerőpiacán, hogy vendégmunkások jelentek meg látható módon, hiszen nem találnak a munkáltatók már a vármegyei munkaerőpiacon munkavállalókat, akiket kell ezeket a jellemzően alacsonyabb státuszú munkákat el tudnák végezni. Erre a kihívásra kell válaszolnia minden egyes kormányzati vagy önkormányzati szereplőnek. Ugye a megyei önkormányzat is egy munkaerőpaktum programot indít,
a következő években, a következő 7 évre több mint 7 milliárd forintos támogatás összeggel. A megnyitón elhangzott, a munkaügyi paktum programokban képzési, átképzési lehetőségeket kínálnak a helyi munkavállalóknak, munkaügyi támogatásokkal segítik az arra rászorulókat. A programok a tervek szerint márciusban indulnak, jelenleg a térség munkáltatóinak bevonása zajlik. Minden évben vannak, akik nem tartják a határidőt, így elesnek a mezőgazdasági kárenyhítéstől, hívta fel a figyelmet Rácz Imre. A Vármegyei Agrárkamara elnöke elmondta, hogy idén szeptember 15-éig van lehetőségük a mezőgazdászoknak befizetni a kárenyhítési hozzájárulásokat. Szabolcs-Szatmár-Bereg Vármegyében eddig több 10 000 hektárra jelentettek kárt a gazdák. Szeptember 15-éig lehet befizetni a mezőgazdasági kárenyhítési hozzájárulásokat a Magyar Államkincstárnak. Erre hívta fel a figyelmet a Vármegyei Agrárkamara elnöke. Ezeknek a befizetési határideje olyan, hogy a számlán meg kell jelenni a kincstárnak a számláján szeptember 15-én 24 óráig. Amennyiben ez nem jelenik meg, akkor a kárenyhítésben nem fog részt venni az az ügyfél, de azt a befizetni szánt összeget viszont le fogják fogni a kincstár valamilyen támogatási, más támogatási jogcímből. Rácz Imre hozzátette, minden évben vannak, akik határidő túllépése miatt esnek el a kárenyhítéstől. Az Agrárkamara elnöke úgy látja, az idei időjárás a tavalyihoz képest kedvező volt, inkább az orosz-ukrán háború gazdasági következményei okoznak nehézségeket a magyar gazdáknak. Csapadékos időjárás volt, és a tavalyival összesen lehet vetni, ugye rengeteg aszálykát jelentettek a gazdálkodóink a tavalyiében. Az idén azt mondhatnánk, hogy a kalászosok betakarítása után azt állapítottuk meg, hogy a megyei, országos átlag felett van a megyei átlag titikáléből is, búzából is, szinte minden gabonaféléből. Úgyhogy nem panaszkodhatunk itt, most ha panaszkodhatunk, akkor a tavaly elkezdődött háborús helyzet okozta piaci zavarok, okozzák még a mai napig is a problémákat. Az idei búzatermés esetében az össztermésnek csak mintegy 30%-a felelt meg a kívánt minőségnek, és mintegy 70% csak takarmány minőségű besorolást kapott. Ebben szerepet játszhat Rácz Imre szerint az is, hogy az input anyagok drágulása miatt sok gazdálkodó takarékoskodni kezdett, és bizonyos tápanyagok nem jutottak ki idén a különböző növénykultúrákba. A vármegyei elnök szerint a napraforgó és kukorica betakarítása előtt attól félnek a gazdák, hogy nem tudják majd eladni a terményt, mivel sok raktárban még a tavaly megtermelt áru is ott áll. Úgy látja, a mezőgazdasági önellátásban, az alapvető élelmiszerek megtermelésében jelentős változásra lenne szükség. Alapvető burgonyát se tudjuk megtermelni, a búzát Ukrajnából hozzuk, a gyümölcsöket más országokból hozzuk, mikor valamikor ennek szinte térségi vagy megyei hagyományai voltak, például Szabolcs-Szatmár-Bereg megyére gondolok itt a burgonyával, és nem termelünk annyi burgonyát. Annyi burgonyát vetettünk a megyében, ez 980 hektár, valamikor a TSZ meg az állami gazdaság idejében Balkányban 1000 hektáron felül termeltek burgonyát, egy faluba. Rácz Imre szerint a hazai mezőgazdászok egyelőre várják az új EU-s pályázatok kiírását, amelyeknek pozitív hatásai idén még nem lesznek érezhetők. Addig is marad a kárenyhítés lehetősége, amennyiben az érintettek szeptember 15-ig eleget tesznek fizetési kötelezettségüknek. A legutóbbi információnk szerint mintegy 28 ezer hektárra jelentettek be kárt a vármegye területén. Közel 50, köztük sok hagyományos sváb étel várta az éhes nyíregyháziakat és környékbelieket a Régi Magyarország Ízei nevű gasztronómiai fesztiválon. A tésztás és húsos ételek mellett a desszertek is gyorsan fogytak. A Sóstói Múzeum faluba kilátogatók megtudhatták, mitől különleges a panyolai töltött fánk, vagy hogy mi a különbség a bihari és a tirpák gulyás leves között. A Tirpák Puják nevű csapat egyik legfiatalabb tagja is profin forgatja a krumpli lángost, míg a lányok és asszonyok gyúrták és sodrófával nyújtották, a fiúk a sparhelt mellett sütötték a finomságot, de ők is pontosan tudták, hogyan készül. Összetörtük a krumplit, ugye először megfőztük, utána összetörtük krumplitörővel, összegyúrták lisztel és kinyújtották is egy.
És meg meglisztezték. Az 5. Tirpák Fesztiválon azok sem maradtak éhesek, akik igazán húsos ételekre vágytak. Pince pörkölt azért, mert egy tál étel, a köret és igazából a főétel, tehát a hús az egy edényben készült el. Úgy indítottuk az egészet, hogy füstölt császárszalonnát a hagymaágyon egy kicsit megpirítottuk, nagyon finom száraz kolbásszal, és akkor utána hozzátettük először a csülköt, majd a combot, felengedtük vízzel, és akkor utána megkapta a burgonyát, a vörösbort, és igazából ennyi, ebben nincsen fűszer, az alapanyagok adták ezt az ízt. És természetesen a desszertek sem maradhattak le a fesztivál étlapjáról, például a strudli. Ez egy olajban sült, kicsit leveles tészta jellegű étel, ami tölteléktől függően édes vagy sós, lehet bele krumplit rakni, krumplis túrót, illetve lekvárt. Itt most a krumplis és a lekváros változat készül. De más hagyományos sváb ételt is kóstolhattak az érdeklődők. Langalót készítünk, ez kenyérlángos. Azt kell róla tudni, mikor kenyeret dagasztottak, és kenyeret sütöttek, és éhes volt a család, a forró kenyeret még nem vágták fel, akkor a maradék tésztából tepsibe tették, vagy csak a lapáttal rá, tejföld, otthon a lévő dolgokat, szalonna, kolbász, rákerült, egy kis sajt, és be a sütőbe is gyorsan meg tudták kenni. A régi Magyarország ízei rendezvényét azért hívták életre, hogy a Sóstói Múzeum falu ezzel is eleget tegyen annak a célkitűzésnek, hogy a lehető legátfogóbban és legszélesebb körben mutassa be a régi idők hagyományait. És ezért nagyon fontos a Sóstói Múzeum falunak a küldetése, és nyugodtan mondhatom, hogy a Vármegyei Értéktárnak a küldetése is, mert valóban ezt az ősi tudást kívánjuk ápolni, és ezt az ősi tudást kívánjuk átadni majd az utánunk következő nemzedéknek, mert valóban az az a régi parasztember, ő tudta azt, hogy kell a természettel együtt élni. A rendezvény több, mint egy falunap, az Árpád-kori falu rész is megtelik ilyenkor élettel. Idén középiskolások a vendégeink, akik középkori játékokat, ízeket, lovagi tornát és íjászatot is hoznak a múzeumfalu ezen részére is. Különlegesség ilyenkor az is, hogy Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyének etnikumait is vendégül látjuk. Ilyenkor a múzeumfalu tirpák portájára, Bokortanyákból érkeznek egyesületek, akik főzik a tirpák ételeket, és természetesen a németek azok, akik aktívan jelen szoktak lenni a múzeumfaluban. A hagyományok nem csak az ételekben jelentek meg a rendezvényen, hanem dalokban is, például a Bereg Daróci asszony kórus előadásában. Komám asszony kakasa, felugrott a kapura, mind az kukorékolja, mind az kukorékolja, szerelmes az asszonya. Hogy ne csak az ételek, hanem a zenei kínálat is változatos legyen, kora délután a Kelet Brass Band is koncertet adott a Sóstói Múzeum faluban megrendezett 5. Régi Magyarország ízei gasztronómiai fesztiválon. Szeptember 15-ig lehet a helyi adókat pótlékmentesen befizetni, mondta el Kása Brigitta Nyíregyháza aljegyzője. 3 adótípussal kapcsolatban kaptak értesítést az érintettek, az építményadó, a helyi iparűzési adó, valamint az idegenforgalmi adó. Mindhárom tételre igaz, hogy a postai út mellett az elektronikus önkormányzati portálon is lehet fizetni. Szeptember 15-éig várják a helyi adók befizetését országszerte, így a Vármegye Székhely ügyfélcentrumának adóügyintéző ablakainál is. Nyíregyházán 3 helyi adótípust, adófajtát vezetett be a közgyűlés. Ezek pontosan az építményadó, a helyi iparűzési adó és az idegenforgalmi adó. És természetesen vannak olyan díjak, amit még esetleg fizethetnek, de ezek nem számottevőek, ilyen például a talajterhelési díj. Amennyiben az ügyfél az adónemek befizetésével kapcsolatban kérelmet szeretne benyújtani, ezt ugyancsak szeptember 15-éig teheti meg. Kása Brigitta aljegyző felhívta a figyelmet az adóhatóság a határidő előtt minden érintett számára kiküldte a folyószámla értesítőt, amelyből megtudhatja, mekkora összeget kell az adott adónemben befizetni.
Annak érdekében, hogy elősegítsük az önkéntes adóbefizetést és az önkéntes teljesítést, minden évben az adóhatóság két alkalommal küld egy értesítőt, egy folyószámla értesítőt az adózóknak. Ez tartalmazza nem csak az éppen esedékes fizetendő helyi adókat, hanem az esetlegesen azóta felmerült adótartozásokat, illetve a felszámított késedelmi pótlékot, mulasztási bírságot is. Ezek az értesítők már kiküldésre kerültek itt Nyíregyházán az elmúlt hetekben. Az adózók ezeket már kézbe vehették, láthatják, és emellett természetesen értesülhetnek elektronikusan is arról, hogy milyen összegű adót várunk most tőlük. Hozzátette, az elektronikus önkormányzati portálon az adófolyó számla minden ügyfél kapuval vagy cég kapuval rendelkező adózó számára elérhető és lekérdezhető. Azok az ügyfelek, akik a postai út helyett online szeretnék rendezni a tartozásaikat, az elektronikus önkormányzati portálon bankkártyás befizetési lehetőséggel is teljesíthetik ezt szeptember 15-éig, vagyis péntekig. A hétvégén 10. alkalommal rendezik meg Nyíregyházán a Tirpák Fesztivált, amelyen a vármegye székhely testvérvárosai is képviseltetik magukat. Szombaton több mint 20, vasárnap 30 csapat készít hagyományos tirpák és modern ételeket a Kossuth téren. A rendezvényen élő koncertet ad Korda György és Balázs Klári, valamint színpadra lép Rúzsa Magdi is. Lapcsánka, hotdog, csülkös körmös pacal, szabolcsi töltött káposzta, és tirpák, rizses lecsó. Csak néhány étel, amelyet tavaly megkóstolhattak a Tirpák Fesztiválra kilátogatók. Idén több mint 50 féle étellel várják az éhes nyíregyháziakat. Lesz például tirpák tarhonya, kelt tirpák kalács, tirpák bableves és tépet húsos tirpák burger. Hiszen 2023-ban a korábbiakhoz képest jóval nagyobb hangsúlyt kapnak a valóban tirpák ételek. Az igazi tirpákság azért az kopik igen erőteljesen a városból, illetve város környékéről, és éppen ezért mindent megpróbálunk megmenteni, ami az emléküket felidézheti. Ugye a Múzeumfaluban van egyfajta kulturális megőrzés, de nem csak a kultúrájuk érdekes, hanem érdekes volt a gasztronómiájuk is, ahogyan, vagy amiket ettek, és amiket megcsináltak maguknak, ahogyan étkeztek. Ugye erről van több könyv is, hogy mi a tirpák gasztronómia. Most volt egy olyan kifejezett kérés, hogy legyen minél több tirpák eredetű, vagy tirpák jellegű étel, ami elsősorban a babos, törtbabos, szapacskás, krumplis ételeket jelenti. A tirpákok spórolósak voltak, maguk termelték a gabonákat és tenyésztették az állatokat. Ezt próbálják meg feleleveníteni most hétvégén. Szombaton 22, vasárnap 30 csapat készíti majd a változatos ételeket. A kollégák felvonultatják a tirpák ízeket, amelyre azt kell, hogy mondjam, hogy egy picit egyedülálló, de mégiscsak a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei ízekre, egy picit füstösebb, egy picit paprikásabb, egy picit csípősebb ízekkel találkozhatnak majd a városközpontba érkező vendégek, helyiek, turisták. A szombati népi ízek után vasárnap a grill ételek kapnak főszerepet. Néhány éve indították ezt a bajnokságot a Tirpák Fesztivál kiegészítéseként. Ennek keretében régi idők ízei készülnek el új köntösben. Ilyen 6 testvérváros, abból 2 főzni is fog, Gorlice és Nagykapos. Ezen kívül rengeteg árus lesz. Megy közben egy V4-es projekt is itt a Kossuth téren, ahol azt hiszem, hogy legalább 40 különböző kézműves árus lesz jelen. Lesznek Gorlicéből, Szatmár Németéből és Nagykaposról is kézműves termékeket áruló árusok, meg hát nyilván nyíregyháziak és nyíregyháza környékiek is. A 10. Tirpák Fesztivál szeptember 15-e és 17-e között várja az érdeklődőket Nyíregyházán a Kossuth téren. Pénteken Korra György és Balázs Klári indítja el a programsorozatot, szombaton Takács Nikolász és Rúzsa Magdi ad élő koncertet, vasárnap pedig a helyi táncegyüttesek produkciói, a Menta Projekt és a Folk Fusion Band koncertje zárja a rendezvényt. Az évad első kamaraszínpadi bemutatóját pénteken tartják a nyíregyházi Móricz Zsigmond Színházban. A társulat Friedrich Dürrenmatt az Öreg hölgy látogatása című művét játssza Keresztes Attila rendezésében. A Velence-Stokholmi úton a legnyomorúságosabb a bocskán. Legszámolosabb pontján. Megütöltek a természet törvényei. Ezért ülnem. Asszonyom!
A történet helyszíne egy gazdaságilag az összeomlás szélén álló kisváros, Güllen. A helyiek Claire Zahanassian, a jótékonyságáról ismert milliárdos nő támogatásában reménykednek, aki 40 év után ellátogat szülővárosába. Felcsillan a remény, hogy majd ő megmenti a várost, de ennek van egy feltétele. Dürrenma drámája groteszk humorral idézi meg azt a világot, amelyben a személyes bosszú bekövetkezhet. Ez egy ilyen, hogy mondjam, egy ilyen tézis dráma. Inkább egy képlet, mint egy történet elmesélése, és érinti a mikro közösségektől egészen a társadalmi dimenzióig, hogy hogyan tudjuk elárulni egymást, hogyan tudjuk becsapni egymást, hogyan törik meg bennünk az a morális tartás, ami szerint kellene élni. Keresztes Attila már több éve dolgozik a Nyíregyházi társulattal. Olyan rendezések fűződnek a nevéhez, mint a János Király, az Emília Galotti és a Kurázsi Mama. Az erdélyi rendező nagyon szeret Nyíregyházán alkotni. Összeszoktunk már minden egymás gesztusát már ismerjük, modorát, munkamódszerét, úgyhogy hazajárok már. Az öreg hölgy szerepét Szabó Márta, Alfred Illét pedig vendégként Kaszás Mihály alakítja az előadásban. Az előzetes jegyeladások alapján több ezer néző várja majd Nagyecseden a Ferencvárost. A vármegyei első osztályban szereplő hazai csapat a Magyar Kupa országos főtáblájának harmadik fordulójában fogadja a Fradit. A mérkőzés szombaton 12 óra 45 perckor kezdődik a felújított nagyecsedi sporttelepen. A kupában egy kis csapat a sorsoláskor általában vagy vele azonos erősségű ellenfelet, vagy egy nagy csapatot szeretne kapni. A Nagyecsed esetében az utóbbi forgatókönyv valósult meg, mivel Fortuna a legnépszerűbb magyar csapatot juttatta a vármegyei első osztályú együttesnek. Nagyon örültünk természetesen neki, mivel úgy gondoltuk, hogy egy NB1-es csapatnak az érkezése lenne az igazán nagy dobás, mert NB3-as keretet is azért elég erős lett volna kijutni, bármelyik csapatról is beszélünk, úgyhogy örültünk természetesen a Ferencvárosnak, ez nekünk teljesen jó volt. A bajnokság nem indult jól a Nagyecsed számára, eddig egy győzelem mellett három vereséget szenvedett Harbula Balázs együttese. Kupában jól szerepeltünk mind a két csapatot, ugye mondhatni azt, hogy a Szobosztót simán, a másik, ugye megszenvedtünk a Maklára. Ott is látszottak azok a jelek, ami sajnos bajnokikon ki is jöttek. Igazából kevesen vagyunk, és múlt héten is 6 sérülte kellett ugye, nélkülöznem. 10 felnőtt korú játékossal álltunk föl, többiek rifisták voltak. Így azért nehéz, főleg úgy, hogy ők mi nem vették fel a bajnokság ritmusát. Nem megpróbáltunk így helytállni, aztán nem sikerült Csengerbe, tehát azért az egy győzelem és a három vereség sajnos önmagáért beszél, ezen majd próbálunk a jövőben javítani. Nyilván a Fradi ellen meg egy teljesen más mérkőzés következik. A Ferencváros legutóbb 2015. októberében játszott Nagyecseden. Akkor is a kupa harmadik fordulójában találkozott a két csapat, és a zöldfehérek 10-0-ás győzelmet arattak. A nagyecsedi edző elmondása szerint ezúttal is reálisan látják az esélyeket. Próbálunk labdákat szerezni, és azt megjátszani a célemberek felé. Meglátjuk, nyilván mérkőzés kimenetre talán egyértelmű, viszont megpróbálunk egy-két támadást mi is vezetni, eljutni a kapuig, vagy esetleg, hogyha nagyon nagy csoda történik, akkor gólt is szeretnénk szerezni. De hát ez még egyszer mondom, hogy minden futballist úgy megy ki, hogy szeretne játszani, szeretne átvinni a támadó harmadba a labdát, úgyhogy ez mindenképpen erre törekszünk majd. Kérdés az, hogy mennyi teret enged nekünk a Ferencváros. A felújított pályát felavató Nagyecsed-Ferencváros kupamérkőzés szombaton 12 óra 45 perckor kezdődik az előzetes jegyeladások alapján több ezer néző előtt. Szeptember 14-én csütörtökön a Kölcsei Televízió híradóját látták, nem sokára jön az időjárás jelentés, friss hírekkel pedig holnap este is várjuk majd önöket. Megköszönöm figyelmüket, viszontlátásra!
Pinteken a gomoly és fátyol felhők mellett több órás napsütés várható, de a Tiszántúlon időszakosan lehetnek erősebben felhős tájak is. Az északkeleti szél az ország keleti felén élénk lesz. A legmagasabb nappali hőmérséklet 22 és 24 fok között alakul.